Dacia-nál dolgoznak a mérnökök és a marketingesek, és talán még össze is beszélnek, mert hogy nem rossz ez az irány, amit itt kitaláltak. Hogy eltolni ezt a márkát, amire sokan csúnya szavakat mondanak, és olcsó, gagyi, de azért ez már nem az. Jó sok éve elmondjuk, hogy a Renault, amióta megvette, ügyesen pozícionálja ezt a márkát, és most megint csavartak rajta egyet. Azt mondták, hogy ez legyen a fiatalok, meg a fiatalos emberek szabadba menős autói. Ugye ezt a Dusterre tök jól rá lehet húzni, végül is a Sandero Stepway-re is, mert az is kicsit magasított, és akkor kellett egy olyan típus, amire igazán ráillik, és ugye már leszázalékoltatták a Logit, a Loganből is fogytak el azért a legyártott autók, és nem folytatták a gyártását, és abból az autókból lett összegyúrva ez, a Jogger. Még a nevekkel is ugye lehet játszani, kicsit ebből, kicsit abból lett összerakva. Tavaly mutatták be, és most itt van nálunk az új felszereltsége, ez az Xtreme változat. Már kicsi bronzberakásokkal, új fényezéssel, és megkapta az új logót, meg az új lámpákat. Úgyhogy nézzük át, gyertek! Ezt a Joggert még a nemzetközi tesztvezetésén ott a francia hegyekben tesztelhettük, és hát ott nagyon jó volt. Daciához képest. Jó volt a futómű, jól mozgott, de azt éreztem benne, hogy ez egy jó termék lesz, ha jó áron adják. Most ez lesz a nehezebb, de hát ezt már kívülről fújjuk, ez mindennél nehéz manapság. De kombinálták azt, hogy hát kell egy bizonyos hasmagasság, mert azt szeretik itt Közép- és Kelet-Európában, meg valószínűleg nyugaton is, aki racionálisan gondolkozik autóvásárlásnál. Kell sok ülés, minimum 5, de opcionálisan 7, és ne ezt az SUV formát nyomjuk, hanem sokkal inkább ezt az emelt sportkombit, ami már nincs is, és sportolni ezzel nem úgy lehet, hanem inkább így, hogy kijössz túrázni. De mégiscsak valami irányt gyúrjunk össze ezekből, és akkor ebből legyen egy autó. És nem is lett olyan rossz. Sőt, jó lett. És ebbe az egészbe jön ez a felszereltség, hogy kapsz ilyen kis matricákat, meg ugye az új Dacia logó, ami egy D és egy C betűvel van összerakva, mert ezt meg lehet találni a Dacia névben, és akkor nem az a megunt kék 3D-s logó jön ide előre, és akkor kap ilyen fehér kis vonalakat, amit aztán tovább viszel ebbe a nappali menetfénybe, ami szintén fehér, tehát most nincsen fölkapcsolva, csak ilyen színe van. Jó pofa orr, lent ugyanúgy a halogén ködlámpa, a konkrét felszereltségben az Xtreme változatnál nappali menetfény és a tompított fényszóró is ledes, a távolsági fényszóró az még marad halogén. De azért persze föl lehet ismerni, meg mindegyik Daciába ezt a lámpát teszik, de azért haladnak a korral, azért nem hazudtolják meg önmagukat, tehát jó méretű felniket tesznek rá, 15 vagy 16 szoros, de hát nézzétek már, narancssárgás, bronzos tükör, meg hát ugye végül is színre van fújva a lökhárító is, vállalható gép. Pár milliméter hiány 2900 mm a tengelytávja az autónak, pedig nincs 4,6 méter hosszú. És így meg tudják azt oldani, hogy akár 7 üléses legyen ez a változat, és nézzétek meg, hogy milyen jól játszik ezzel az egésszel, hogy itt kicsit megnő az autó, meg az ablakok is nagyobbak lesznek, itt már kicsit így fölhúzzák, méreteket ezáltal növelve. Jól van megrajzolva, hisz jó nagy hátsó ajtód van, ha megnézed. Tehát, hogy be lehet szállni kényelmesen, pont ezért, hogyha aki a hátsó üléssorba mászik be, annak is legyen hely. Tele van ilyen okosságokkal, mint például ezzel a tetősinnel, amit egy egyszerű mozdulattal keresztbe lehet fordítani, és jöhet rá bicikli, tetőcsomagtartó, éppen amit szeretnél. És a Dacia ennél az autónál is eljátsza ezt, hogy irgalmatlan sok dolgot tudsz bele extraként konfigurálni. Mert azt látják a Dacia-nál, hogy a vásárlók, ha már azt mondják, hogy igen, veszek egy olcsóbb autót, akár beltérminőségre is, akkor már így tegyem magamnak tele ilyesfajta extrákkal. Szeretnék rá egy tetőcsomagtartót, egy biciklitárolót, ilyen-olyan dolgokat, és ebből is született meg az, ami itt van hátul. Itt se változott nagyot a forma, de normálisan ki van írva ezzel az új betűtípussal, hogy Dacia, meg ide, hogy Jogger, de már csak így rámatricázom, majd lekopik, nem kell, az igazából tudják, hogy ez egy ilyen jó nagy méretű autó. Hát ezt majd visszarakjuk. És már ki is nyitottam, hogy jól meg tudjuk mutatni, kapsz hozzá egy teljes kempingkészletet, de ne úgy értsd, hogy most itt van egy kicsi asztalka, amit kiteszel, nem. Tovább vitték a dolgot. Itt van egy olyan kihajtható ágy, amivel a két hátsó, vagyis a középső üléssort lehajtod, oda kihajtódik ez a szerkezet, és rá ez a matrac, ami itt van, és tudsz itt aludni. De van itt, na, csak kijön, egy igen nehéz
több részes sátor. Hát ez nem a 3 másodperc alatt kidobós, ezt szépen össze kell rakni, mert így lett helytakarékos, de ezt kapott a Dacia-tól, benne a kis alumínium rögzítő részei, és ezzel még hozzá tudsz építeni. Szépen hozzá cipzerozod az autó hátuljához, szerintem ilyen sokkal láttak már, pláne Covid alatt mindenki nézegette az ilyenfajta videókat, és jön hozzá több szekció. És akár 4-5 személy is el tud így aludni, hogy 2 az autóban, meg még a sátorban is. Természetesen ez már kell egy olyan tetőcsomagtartó, amit még pakolsz, mert hát logikus, hogy akkor igen sok helyet elvesz, de ez befér úgy, hogy ugye 7 üléses az autód, nem kihasználtságra, de opcionálisan. Tehát nem kell azért az 5 üléses változatot venned, mert tudod, hogy te szeretnél esetleg egy ilyen kempingkészletet, ez is kiszerelhető, és akkor bekerül a 7 ülés, vagy ezt viszed, és akkor 5 üléses változatba használod az autót. Nagyon okos. Ha ez az egész nincs benne, akkor 500 literes csomagtered van a 7 üléssel, vagy 600, hogyha csak 5 üléses változatban használod. Irgalmatlan sok minden befér ebbe az autóba, és láthattátok, hogy figyeltek is arra, hogy igen, itt fognak ülni hátul, mert a harmadik ülés sornál is még ezt a kis hátsó ablakot ki lehet nyitni. Vagy pont úgy, hogyha benne alszol, akkor kicsit szellőzzön. Na ezek az apróságok, ami nagyon ügyes a Dacia-nál, és például a Suzuki-nál nem fogod megtalálni, mert ott mást kíván az ügyfélkör, de itt pont ez a lényeg, hogy azt mondja, hogy oké, nem fogunk így fölvágni azzal, hogy összekapargattunk minden pénzt egy Volkswagenre, hanem Dacia-ba fogunk ülni, de ki fogunk használni ilyen dolgokat. És olyan okosság is van benne, azt most egész egyszerűen meg tudjuk itt mutatni, hogy amikor ezt szépen kipakoltad, akkor például lesz egy ilyen kis asztalod, mert úgy tervezték, hogy akkor ide föl szereled azt a kis mobil konyhádat, ezen meg max 15 kg cókmókot tudsz fölvágni, pakolni, kávét főzni, a kis gázrezsót rátenni. Hát ezt kempingezősök pontosan értik, és már elkezdtek a gondolattal játszani, hogy mit hova tennének, és hogy csinálnák. Aki nem szeret spórolni, az ezzel a motorral vegye. Mert hogy ez a sima benzines, 1 literes turbós, 3 hengeres, ne zárj be, hát most jöttem ide, ez a játék, hogy ez a feláras, kártyakulcs, ami nagyon ügyesen, hogyha távol jössz az autótól, magától bezár, ez tök jó, csak hát ilyenkor kicsit vicces, reméljük nem riaszt be. Tehát ez az 1 literes, 3 hengeres turbós benzinesük, de csak benzin hajtsa. Mert hogy ugye a Dacia-nál már egy ideje lehet gyárilag gáz és benzin üzemű variánst is vásárolni. Ez a konkrét darab 110 lóerő lesz, hogyha a gázost veszed, akkor kicsit gyengébb 100 lóerő. De az azért nagyon jó, mert megmarad ugyanúgy az 50 literes benzintartályod, üzemanyagtartályod, de akkor még jön mellé 40 liter LPG tartály, és ezt összegyúrva egyrészt még több hatótávod lesz, másrészt hát akkor javarészt valószínű gázüzembe szeretném majd járni, mert annak azért még mostanában is attól még, hogy az is drágult az üzemanyag árakkal, még mindig körülbelül a fele egy darab liternek az ára, hogyha benzinhez hasonlítjuk. Tehát azzal hosszú távon sokkal többet fog spórolni. Ez a motor, amely pedig nem tartalmaz gázüzemet, az annak van, aki egész egyszerűen valamiért nem szereti ezt, fél ettől a gázosított módszertől, vagy csak tényleg többet szeretne fizetni. Mert hogy, le is lőm a poént, ennek olyan 7 literes fogyasztása lesz, ami amúgy teljesen jó egy ekkor autótól, de hát ugyanannyit fog enni gázüzemmódban is, és fele annyit fog enni forintban. Ez egy negatívum, hogy ez a kettőféle motor van, tehát nem lehet bele az 1.5-ös dízelt, amit a Dusterbe lehet, nem lehet 4 hengeres benzinest, mint a Dusterbe lehet. Ebbe ezt a kettőt lehet választani, mindenképpen 3 hengered lesz. A kérdés az, hogy legyen gázüzemű is, vagy csak benzines. Extrém felszereltség. Annyira buli, hogy már nem is egyszerű fekete műbőrülést tesznek ide, hanem egy ilyen kékes-szürkés árnyalatút, és sima egy vonalas cérnavarrással van varva, de az is valami, hát nem az a bronzszín, ami ott kint van, de hasonlít rá. Jó az üléspozíció itt hátul, kemények ezek a szivacsok, de jól be tudsz ülni ide hátra. És látjátok, hogy figyeltek arra, hogy ez tényleg 5 ülés legyen, ne 4 meg egy ilyen valami, hanem normálisan tudsz ide ülni, mivel hogy nincs összkerékhajtás, nincs olyan nagy kardán alagút, és el tudsz lenni középen is, ennyi helyen. Itt már olyan kis kényelem extrák vannak, mint 2 ilyen kis tálcácska, amit hát én nagyon nem szeretek, de oké, van. Hátra ide jut egy 12 voltos ajzat,
nem bózkodtak USB-val, hanem azt mondják, hogy dugd rá bármit, amit akarsz, ugye? Kis hűtőt, laptop töltő átalakítőt, majd te tudod, mi kell neked. Erről pedig akár tudjuk, hogy tudsz simán telefont is tölteni, ahhoz is olyan 12 voltos kis bedugó kell. Mind a két oldalt van kapaszkodó, és figyeltek arra, hogy itt amennyi fejteret csak meg tudjanak hagyni, beleépítenek, mert hogy ugye hátra is kell menni, hogyha úgy van, mert egy egyszerű mozdulattal ezt a kis kampót így lehúzod, vagyis lehajtod, és akkor ugye mennél oda hátra, ahol jelenleg még az alkatrészei vannak ennek a kis camping setnek. Hát azért csodákat ne várjunk ennyi pénzért. Igen, ez kopogós, kapargatós lesz, de nem olyan rossz ebben a beltérben, hogy ebben az extrém felszereltségbe belecsempésznek valami izgalmat. Gondolok itt ezekre a kis légbőrmöröknél, hogy van egy kis bronzhatás belerakva, és nekem nem is ez tetszik a legjobban, ez a műszerfal díszítés. Persze ez is valami, hogy legalább egy puhább, nem egy egyszerű ilyen műanyag, mint itt fönn, de hogy egy másik felszereltségnél van ilyen kis szövetanyag, mintha ez a nappalitban ülnél, érzés próbálja átadni. Ilyen jó pofa. Be is indítom gombbal. Beröffen ez a komoly erőgép itt a 110 ló erejével. És meglátjuk, hogy nem változott igazából semmi, ugyanazt a belteret kapja meg, mint megszoktunk egy Dusterben is. Ebbe már megjön az a 8 szolos érintőképernyős kijelző, ami amúgy tök jó a Dacia-tól, brém egyszerű, de ügyesen fut rajta Apple CarPlay, Android Auto vezeték nélkül is, ha pedig vezetékelni, akkor ide van föltéve egy sima USB, mert hogy ha nem akarsz ugye ezért felárat fizetni, akkor van benne egy olyan kis csati, amiben bele tudod tenni a telefonodat fektetett állásba. És akkor hát az az Android Auto Apple CarPlay, mert hát a telefonod képernyőjét használod, közben itt tudod is tölteni, és Bluetooth-szal ugyanúgy rákapcsolódsz az autóra, mert kihangosítód meg lesz. Tehát, hogy megint csak gondolkodtak, hogy itt van ez, ami jól működik, de nem muszáj. Úgyis mindenkinek van már egy szép okostelefonja, ami nem is olyan kicsi már, el tudod arról is működtetni. Konkrét változat, automata klímás, ebben sincsen dual klíma, de azért nem akkora ez a kabin, hogy kelljen, de már azért ide beszökött némi digitalizáció, de tök jó, hogy kis tekerőkkel változtatod, hogy mi merre mennyi, de a hőfok is már itt digitálisan van kiírva. Ülésfűtést is kapunk ide előre, és egy 6 fokozatú manuális váltó, de lehet automata váltóval is ezt a benzinest választani. Hát kényelmesebb lesz az automata váltó, ezzel meg kevesebbet fog fogyasztani, de majd menet közben megbeszéljük milyen. Fizikai gombok a kormányon, itt is az új Dacia logó, jól be tudod állítani megint csak, tehát hogy normálisan van mindennek helye, be tudod tolni, ki tudod húzni, föl le is tudod állítani, meg fogja mindenki találni a helyét ebben az autóban, és jól kilátsz, mert azért megint csak 200 mm hasmagasság, az nem komozik. Na menjünk! Ilyen Dacia Jogger 6.500.000 forinttól indul most egy kicsi akcióval, de mire megérkezünk ide, amit itt láttok, ez kemény 8 millió forint lesz. Hát, ami nem kevés pénz. Ez akkor lenne csábító szerintem, hogy amit itt láttok, az lenne olyan 6 millió forint. Tök normális, tehát hogy minden autónál, új autónál kb. Ezt most el kell mondani. Lekapnánk egy ilyen 20-25%-ot az árból, az lenne, hogy egy ilyen ár-érték arányban a valós, amire azt mondod, hogy jó, hát ez ennyi. Na de mit kapsz ugye ezért a 8 millió forintért? Hát kapod ezt a 110 lóerős kis pörgős benzinest, ami nem rossz, 2000-től indul meg, ott jön meg igazából a turbo, és 4000-nél már el kell váltani, az alsó fokozatok elég rövidek, ezért, hogy normális legyen a gyorsulása, viszont a 6-os fokozat, a 6. az meg tök jó. Arra gondolok, hogy nagyon csendes, ilyen 2700-as fordulatnál utazol 130 tempomatnál, az egy teljesen jó adat, az tökre vállalható. És azért mikor visszaváltasz, és így itt megjön, akkor hát a hangja az olyan. De nem a hangját kell hallgatni, hanem használni kell, mint egy normális használati eszközt, aminek egy nagyon ilyen laza, egyszerű futóműve van. Nem is tolták túl a tervezők, de az lesz a jó, hogy majd egyszerű lesz szervizelni, mert nincs benne rengeteg lengőkar, meg bonyolult megoldás. Hátra dobféket tesznek ezen az autón is, mert hogy azt mondják, hogy nem kell több, mert nem olyan nehéz az autó. Persze, ha megpakolod, akkor oda kell figyelni, elől normálisan azért természetesen tárcsafék van, nem azt kell gondolni, hogy úristen, ez de gagyi meg mit? Nem. Látjátok már, akár 20 millió forintos Volkswagen csoportos elektromos autón is dobfék van, mert hogy
nincs nagy igénybevétel, nem kopik annyira, a rögzítőféknek teljesen jó, és a fenntartási költsége majd jobb lesz, egyszerűbb lesz, olcsóbb lesz. Ezzel a felszereltséggel már jut előre-hátra tolató radar és hátra tolató kamera, amilyen érdekes kamera, hogy nagyon fönt van elhelyezve, ezért így is jól látod az autónak a alját, a lökhárítót, de olyan kicsit becsapós, mikor tolatsz, meg kell szokni, egy hét alatt én már bőven megtudtam. Nincs akkora menetza. Én attól féltem, és azt vártam, hogy hát van a tetősín, van a tükör, eleve nem egy jól leszigetelt autó, de nem zavaró 130-al utazni vele, és simán tudja azt a tempót. Nem esik nehezére. És ott fog kemény 7 litert fogyasztani, városban természetesen többet, de van benne start-stop rendszer, nincs semmi lágy hibrid, tényleg, de tudja. Ülésfűtést már kap, hát kormányfűtést nem, és ugye ez is még csak egy ilyen bőr hatású kormány, nem bőrkormány. Reméljük majd jól bírja az éveket, de Dacia-nál erre szoktak figyelni, hogy azért ami itt belekerül, az benne legyen egy jó pár évig. Ennek a hosszú tengelytávnak köszönhetően a fordulóköre nem olyan jó az autónak, hát valamit valamiért, de nem rossz vele parkolni, meg hát megint csak megveszed rá ezt a normális ballonos gumit, és nem fogsz félni vele, amikor parkolsz föl egy patkára, vagy parkolsz mellé egy patkának, mert nem fogod oda nyomni, max a gumi fog odaérni, és nagyon bátran fogsz föllépni magas fekvőrendőrökre, vagy magabiztosan fogsz lemenni egy földútra, amikor a telekre megy ki az ember, vagy csak tényleg vadkempingezik, ide megy, oda megy, ahol már nincsen aszfalt, mert hát arra van kitalálva. A kemping készletnek az ára még nincsen a magyar weboldalon, nem lesz olcsó, hát azért belegondolhatok, komplex szerkezet. Angliában 2000 font a felárja ennek, hogy benne legyen ez a kempingágy és az összes kis apróság, amit láttatok, a sötétítő plusz, a sátor, stb. Tehát itthon 800 000 forint, 1 millió forint bruttó, attól függ, hova árazzák. Ha Magyarországon bejönne megint egy olyan nagycsaládos támogatás, amivel egy Dacia Logit is vitték, mint a cukrot, akkor ezt is kapkodnák el nap mint nap. Így nehezebb megtalálni a célközönséget, de az még mindig nagyon csábító, hogy ennyi pénzért kapsz 7 darab ülést, akár még egy normális csomagteret, és rengeteg praktikumot. Külön tényleg még egyszer kiemelném például ezt a tetősínt, hogy bele van építve gyárilag. Nem kell még egy plusz rúd otthon, amit aztán elteszel a pincébe, garázsba, tárolóba, hanem pár kis csavarral megfordítod, és rögtön mehetnek rá a kereszt rúdra, amit akarsz, tetőcsomagtartó, biciklitartó, amit éppen kedvet tartja, hogy oda földobsz, mert hát végülis erre való egy ilyen autó, nem? Pont emiatt nehéz versenytársat találni ennek az autónak, mivel hogy nem nagyon gyárt más ilyen kategóriába, ilyen árban. Tehát a Suzuki-nál, vagy az MG-nél nem találsz egy magasított SUV-t, ami inkább egy kombi, 7 üléssel, akár gázos motorral, ők így oldják meg ugye a hibridet, tehát hogy kevesebbet, nem is az, hogy kevesebbet egyen egy autó, de összköltségre, de jól jár és kevesebbet tankolj bele forintra. Külön szerettem benne, hogy amilyen gyorsan rádurrantom a telefont, és Android autón, nekem ugye Android autón megy, jön, működik, csinál mindent, amit kell, egyszer nem szakadt meg, nem bolondult meg. Nagyon kellemes vele utazni, és hát megint csak az érzés, hogy nem arnak van, aki mindig elegáns cipőbe fog beleülni az autójába, hanem használni fogja. Sarazni fog, oda fogja verni a küszöbhöz a lábát. Egy egyszerű műanyag alkatrészről beszélünk, letörli majd az ember és megy tovább a dolgára. Aki használja majd az autót ilyen sarazós helyeken, annak nem ezt a szövet lábszőnyeget ajánlanám, hanem van a Dusterben is, meg ugye a Dacia-nak az a jó kis gumiszőnyegje, amiben luk sincs, hogy összegyűjtse a folyadékot, ami esetleg leolvad, lecsöpög a cipőjéről az embernek, és akkor azt úgy jól ki lehet dobni, ki lehet törölni, és lehet tovább menni. Én köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a kis videónkat, mondjátok el, mit gondoltok erről a Dacia-ról, engem nagyon érdekel. Én meg tudom érteni, miért veszik, ugye azt nem is részleteztem, hogy hát ugyanúgy analóg kijelző, mint a legtöbb ilyen autóban, nem fancy-skednek, nem drágítják fölöslegesen az autót, próbálják a költségeket lehető legalacsonyabban tartani, hát attól még, hogy ez már most igen, ez ennyi, amennyi. Nézzetek át TikTokunkra, Facebookunkra, weboldalunkra, TikTokon jó sok apró tartalommal jövünk és izgalmasakkal, meg itt a YouTube-on is jövünk újabbnál újabb videókkal. Jók legyetek, szevasztok!